Ma kiderül az, hogy a 20-ból melyik az a 4 lány, amelyiknek haza kell mennie, és melyik az a 16 lány, akik tovább jutottak az élő showba, és közülük bárkiből lehet 2013 szépen. Műsorvezetőjét, Tatár Csillát! A Miss Bikini nyertese Timár Brigitta. Két szalagot is megnyertem, a Miss Bikini és a Miss Sportot. Igazából a szobatársam miatt nagyon aggódtam, hogy nehogy kiessen Ivet, én vele nagyon-nagyon szoros barátságot kötöttem, és persze a többi lányt is féltetem, ezért izgultam értük. A Miss Talent cím büszke tulajdonosa Vég Diana, a Diana szintén. Nagyon örülök ennek, nagyon szerettem volna egy szalag tulajdonosa lenni, és nagyon boldog vagyok, hogy ez sikerült. A következő szalagot, aki kapja, a Miss Beauty Face-nek a nyertese, Kocsis Korina. Most nagyon boldog vagyok, tényleg elérte azt a sajtótájékoztató most lesz, hogy egy kicsit így felszabadultam lettem, hogy tényleg kaptam egy külön díjat, illetve ezt így az időtért versenyt nyertem meg, úgyhogy most jobb érzés, egy kicsit most úgy feltöltöttem energiával, azt gondolom.